Várja már, azt mondja, figyelj te, várja. Várja már, Torgyi Dalajön gyerekek. Torgyi, az, 47-es fogytörvényes, Torgyan. Hely, de részt vennék vele egy disznó Torgyán, komolyan mondom. Idesanyám köszönkendőt a Riska fejére. Hatta nyom fel, úgy menjen az új elnök elébe. Követelje a földünket, vissza fogom venni. Négy tojásos tarhonyával be akarom vetni. Várja, Torgyi mama válaszol, azt mondja Torgyi mama. Józsi fiam, azt a földet vert ki a fejedből. Ha rosszul látod, azt a helyet fönn a parlamentből. És 47-ben ott kínlódott a ruszki asmarsal. Ezért indul innen el a Városi Honmarsal. Egy kis környezetvédelem, én a kisabgyár mellett lakom. Inganyos a kis kalapom, rizgálicsal mérem lázom. De ha sokat a csont vázom, ketten végig krumplis verem. Ebben már csak sósav terem. Szardinia van a tóba, az döglő disznó sír az orba. Hey! Várjatok, gyerekek! Most jön a magyaros, magyaros. Csak ez elő kell venni a tárogatót. A Trianonban nagyon megfújta. Azóta nem használtuk. Ide be van ragadva. Szól már szépen, szóval. Kéri Kalman azt üzente. Fogyott a regimentje. A még egyszer azt üzeni. Hát Irakba is el kell menni. Ott érik a magyar szabadság. De hogy jövünk haza? Aranyos drága. Kálmán bácsi, én üzenem. Messze van az Irak nekem. A szovjet géppisztoly nem uzi. Arra meg nagyon sok az arab. Sivatagi homoszexuális forradalmár, éljen az arab-magyar barátság, de a Váci utcában menjenek haza. Kórházi dal jön, azért jajgatok. Rózsabokkor vagy jöttem a világra, mert nem telett már nekünk kórházi ágyra. Járt az anyám a szülészetre, hogy vegyék be, de nem volt hely, ráfektették frissen műtött vakbelesnek fejére. Várjatok, gyerek! Most jön a szociográfia, figyel! És mindenki énekel ám hangosan, gyerekek, meg lesz örökítve, figyel! A nóta egyszer, add meg a hangot! Jó hang nem, gyerekek? Na! Kecsebék a fölmászott a fűzfára. Basszus, tenor mindenki dalol, hangosan beveszik. Na, három és. Kecskebék a fölmászott a fűzfára. Na, még egyszer gyerekek, az a fele lógottan, gyerünk. Sokkal hangosabb a állóhely, meg doplá üvölcsetek. Három és. Kecskebék a fölmászott a fűzfára. Egy hajléktalan odament és lerázta. Egy jó nagyot rácsapott a béka fejére. Aztán lefeküdt a kecske béka jó meleg helyére. Várja, várja, van még szociográfia, nem ám röhögünk, röhögünk, mikor komoly dologról van szó. Várja. Azt mondja, hogy círmos cica fölmászott a padlásra. Egy kis egeret hozott le a szájába. Ide tette, oda tette, azután meg feldobta. Félre nézett, egy nyugdíjas ellopta.